Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Ma a kérdez-felelek videóm második részét láthatjátok. Aki az elsőben nem hallotta a kérdését, az most itt biztosan válaszra talál, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Hát akkor kezdjük is el. Szintén anonim lesz, mint az első rész. Szia, én arra lennék kíváncsi, hogy a párod hogy áll ahhoz, hogy te ilyen sok videót csinálsz, bocsánat. Ahhoz képest mondom soknak, hogy ő abszolút elzárkózik a szerepléstől, és még a nevét sem említett soha. Nem okozott ez problémát, hogy ebben ennyire különböztök? Illetve miért döntöttél úgy, még az elején, hogy mutatod a gyerekeket is, most pedig már nem szerepelnek? Köszönöm, ha válaszolsz, szép napot! Na, akkor nézzük is szép sorban. Szerintem nem csinálok sok videót, nem tudom mi számít sok videónak. Szerintem az zavarná a páromat, hogyha egész nap kamerával járkálnék már, mint telefonnal a házban, és mindent dokumentálnék és megmutatnák. Tudom, mert most én is azért követek néhány embert, és vannak olyanok, akik napi szinten videókat raknak ki, az utolsó morzsát megmutatják a házukban, szerintem az már too much, túl sok. Tehát én azt gondolom, hogy nekünk megvan a kis családi idillünk. Magyarul én, amikor itthon vannak a gyerekek, én abszolút nem szoktam videót felvenni, maximum amiket ettem be, lefotózom vagy levideózom az adott kajámat, de hogy így nagyjából ennyiből merül ki, tehát én beosztom úgy, hogy az a 8-tól 4-ig tartó időintervallum legyen az, amikor igenis én videókat veszek föl és forgatok. Úgyhogy ilyen szempontból semmilyen időt nem veszel a családomtól az, hogy én videózok, mert akkor csinálom, amikor mindenki iskolában és dolgozik, és nincs itthon senki. Szerintem az lenne nagyon sok, hogyha minden nap ezzel foglalkoznék. Igaz, hogy ő nem szerepel a videókban, de ő is látja, hogy mennyi meló van ezekkel a videókkal, mert sokszor, amikor mondjuk szabadnapos is, én ugyanúgy csinálom a videókat, hiszen nekem ugyanúgy munkanapom van, és nem szokott beszólni ezért, hogy elvonulok, vagy csinálom a dolgomat, úgyhogy abszolút nincs nálunk ebben probléma, és nagyon-nagyon örül, hogy végre van egy olyan munkahelyem, ahol senkinek nem kell soha menni táppénzre, mert ha betegek a gyerekek, akkor én itt vagyok, és tudom hozni-vinni őket, ahol nem okoz problémát a nyári szünet, ahol ráadásul még jól is keresek, és azt szeretem, amit csinálok. Szóval nem az, hogy anya hazaér este 6-kor, és még főz, most takarít, gyerekekkel leül tanulni. Ez egy nagyon nagy áldás ebben a mai világban, az ő szempontjából is, hiszen eddig, amikor mind a ketten rendes munkahelyen dolgoztunk, nem tudtunk egyszerre eljönni szabadságra, mert be kellett osztani, akkor még csak egy gyerek mellett, hogy ki hogy vigyáz a gyerekre. Nem tudtunk elmenni nyaralni sem, mert nem volt annyi szabadság, nem tudtuk úgy kivenni. Szóval nagyon-nagyon meggondolandó volt, és nagyon-nagyon kevés szabadidővel rendelkeztünk, de így, hogy én itthon vagyok, és mobilis vagyok, így ő is a szabadságaival úgy rendelkezik, ahogy akar, nem kell kivenni egy tavaszi szünetre, vagy egy téli szünetre, és nyilván ez egy nagyon nagy pozitívuma ennek a munkának. Úgyhogy ő nagyon-nagyon támogatja ezt, és bár nem szerepel a videókba, és nem is fog, mert nem olyan fajta, mégis tudja, hogy én mindent beleadok, rengeteg munkám van vele, és látjuk is az eredményét. A nevét azért nem említem soha, mert bár szerintem már mindenki tudja, hogy hogy hívják, mert nem tartozik a párom a videóimhoz, nem ráépítettem ezt a csatornát, és tudom, hogy egy idő után a nézők, ha megszeretik azt a youtubert, nyilván kíváncsiak a kis életére is, hogy akkor van-e párja, nincs párja, vagy milyen a viszonya a párjával, és tudom, ilyen az emberi kíváncsiság, de tényleg róla nem szeretnék igazából semmit mondani, nagyon különbözünk. Én vagyok a tűz, ő víz típus, horoszkópunk is ilyen egyébként, és én általa egy picit lelassultam az utolsó években, mióta itt lakunk. Illetve miért döntöttél úgy még az elején, hogy mutatod a gyerekeket is, most pedig már nem szerepelnek? Ezt az előző videóban megválaszoltam, de akkor gyorsan elmondom. Első pár évben semmilyen gyereket nem mutogattam, csak ilyen haul és smink videókat raktam. Aztán nyilván egy-két videóban már belekerült ugye a kisfiam Marci, akkor még nagyon kicsi volt, 4-5 éves, és ezt el is mondtam az előző videóban, hogy mikor visszatértem a YouTube-ra a második gyerek után, szerettem volna egy ilyen anya-baba csatornát indítani,
és tök jó is volt, és szerettem rögzíteni a napokat, de annyi negatív komment jött és beszólás, hogy úgy döntöttem, azt hiszem 3 éve, hogy na jó, ebből elég, nem mutogatom többet őket. Hibáztam, vállalom, de még időben kiszálltam. Köszönöm, ha válaszolsz, szép napot. Remélem sikerült válaszolnom, neked is szép napot kívánok. Szia Szilu! Rég jártam itt, kicsit el vagyok csúszva, de majd pótolom a videóid visszanézésével. Sajnos sok meló mellett nem nagyon tudtalak az utóbbi időben nézni, bocsika, semmi gond. Jól vagytok? Mentek majd valamerre nyaralni a nyáron? Ha igen, merre? Gyerekek már mennyi idősek? Remélem jól vagytok. Köszi, jól vagyunk, megyünk, erről beszéltem az előző videóban, még nem tudjuk, hogy mikor és hova, csak így nagyjából ilyen 90%-ba, úgyhogy még erről nem szeretnék mondani semmit, mert amíg nem biztos, addig nem. Jól vagyunk, a gyerekek nőnek, mint a gomba, idén Vivike 7 éves lesz, Marci pedig 13. Szia, azt szeretném kérdezni, hogy felismernek benneteket, ha valahova nyaralni mentek? Hát ez nagyon jó kérdés. Nem kell elmenni nyaralni ahhoz, hogy felismerjenek, szóval igen, és nem csak engem, hanem felismerik páromat is, úgyhogy még soha nem látták, de mondjuk nyilván van egy-két hely, ahova együtt járunk, és akkor nyilván ott van párom is, egyértelmű, hogy ő a párom. Tehát, hogy értitek, még hogyha ő nem is akar szerepelni, sajnos ez ezzel együtt jár most már, nem gondoltam pár éve, hogy ez ennyire durva lesz. Debrecen olyan, mint egy nagy falu. Én amúgy is sok ismerősöm van Debrecenben, és sokan nézik a videókat, és csak hogy mondjak egy példát, 3 éve, mikor diáékkal, vagy 4 éve nyaraltunk az Isten háta mögött, elmentünk egy bányatóhoz, ahol rajtunk kívül, a mi kis családunkon kívül, 4-en voltunk, 5 ember volt, és abból egy odajött és köszönt, hogy szia Szilu. Úgyhogy tényleg bárhol lehet bárki. Ugyanígy volt a Miskolci állatkertnél, hogy megismertek minket, amikor Diamammal voltunk, de csak mondok egy példát, berohantam egyszer a DM-be, anyukám kinnült a kocsiba, a pénztáros így nézett, majd megszólított, hogy Úristen, nem is gondolta, hogy én ide járok meg, hogy nagyon szereti a videókat. Úgyhogy rengetegszer volt már ilyen, Pepkóba is jöttek már oda hozzám, a kicsi zöldségesnél, itt a falusi Kóban egy nagymama, aki imádta a videókat, akkor volt olyan, hogy a Mihály napi vásáron szólítottak meg, fürdőben is volt olyan, hogy felismertek minket. Nyaraláson, tavaly mikor voltunk például Romániában, ott nem ismert föl, hál' Istennek senki. Mondjuk megmondom őszintén, egy picit olyan furcsának tűnik, de ilyenkor szeretek napszemüveget felvenni, mert egyrészt örülök, amikor oda jöztök és így megismertek, mert tökre jól elbeszélgetünk, a Lidlbe is megismertek a múltkor, szóval elég sok helyen. Anyu például a múltkor bement egy ilyen medencés boltba, és őt ott felismerték, hogy Szilu mama. Tehát nem csak engem ismernek föl, hanem úgymond anyukámat is. Vagy 2 éve volt az, hogy mentünk a Mekibe, autós Mekibe, páromnak a kocsijával, párom vezetett, lehúzta az ablakot, hátra szólt a gyerekeknek, hogy akkor melyik ajándékot kérik a Happy Mealhez, és akkor én megkérdeztem, hogy akkor melyik legyen, és a csaj behajolt a kocsiba így, és Szilu? Igen, szia! Szóval, hogy mondtam is páromnak, mondom, figyelj, ha eddig anonim voltál, most már még a rendszámunk is megvan, úgyhogy le tudnak nyomozni. Úgyhogy igen, ez ezzel jár együtt, nem gondoltam, hogy engem bárki így felismerne, de igen, felismerhetnek, úgyhogy hát van ebben jó is, mert nyilván aki felismer és odajön, az szeret és kedves, de láttam már olyat is, hogy valaki csak nagyon furcsán nézett rám, és kerestem magamba hibát, hogy esetleg lehettem magam, vagy valami, és ilyenkor fordul át az agyam arra, hogy lehet, hogy amúgy megismert a videókból, de ha nem jön oda, akkor vagy az lehet, hogy abszolút nem kedvel, nyilván ha csúnyán nézett rám, vagy pedig az, hogy nem mer zavarni, mondjuk, hogyha a családommal vagyok. Úgyhogy igen, elég sok helyen megismernek, de nincs ezzel semmi gond, hát kicsi ez a Debrecen tényleg. Következő kérdés. Szia Szilu! Mi az a hely, ország, kultúra, amit szívesen megismernél közelebbről, akkor életvitelszerűen el tudnád ott képzelni magad? Van olyan hely, ahova az életedben mindenféleképpen szeretnél eljutni? Bakkancslistás. Hát ez egy ország. Szerintem, aki ismeri, követi a csatornát, azt tudja, hogy Olaszország. 2-szer volt szerencsém eltölteni 2 hetet, akkor 13 és 14 évesen, én beleszerettem abba az országba, a kajába, az életvitelükbe, a vidámságukba, a szabadságukba, a helyekbe, tényleg mindenbe.
Voltam több külföldi országban, voltam én spanyolba is, franciába is, voltam horvátba, de igazából Olaszország az, ami megfogott. Ott nagyon szívesen el tudnám képzelni magamat, hogy ott éljek. Nyilván ilyenkor mindig azt gondolod, hogy egész nap lubickolsz a tengerbe, meg pizzát eszel, de nyilván ott is dolgozni kell, és ott sincs kolbászból a kerítés. Talán egyszer majd, ha úgy alakul, ott nagyon-nagyon szívesen élnék, még akár egy kis panelban is, ami közel van a tengerhez, de a tenger az nagyon-nagyon vonz. Úgyhogy igen, ott tudnám elképzelni magamat, és ha ott élnék, akkor valószínű vendéglátásban dolgoznék, mondjuk egy fagyizóban, vagy mondjuk egy pizzériában simán el tudnám képzelni. Nyilván nem akarok ott élni, csak néha azért megfordult nekem is a fejembe, hogy milyen lett volna, ha ott kezdem el az életemet. Más ilyen bakkans listás dolog egyébként nincs, ezen belül van a Róma. Róma és Nápoly, na oda egyszer el szeretnék jutni. Szia, én arra lennék kíváncsi, hogy Marci mennyi időt tölt a telefon számítógép előtt. Én úgy látom, hogy rengeteg szülő ezzel kapcsolatban nagyon laza, nem szól rá a gyerekre. Van, jól van típus. Én nem ilyen vagyok, és akkor én vagyok a kakuktojás. Az, hogy napi szinten több órát nyomják a fiatal gyermekek, szerintem nem tesz jót nekik. Te hogy állsz ezzel kapcsolatban hozzá? Nekem is van egy 12 éves fiam, ezért kérdezem csak, köszönöm. Sajnos most az a rohanó világ van, hogy egyszerűbb a gyereket leültetni, nem tudom, a tévé meg a PlayStation elé, mint foglalkozni vele. Én ezt is megértem, mert sokaknak nincs ideje arra, se türelme, hogy a gyerekükkel foglalkozzanak. Viszont a másik oldalt is meg kell nézni, hogy ezek a gyerekek már ebben nőnek föl. Tehát itt már mindenki használja az internetet, mindenki játszik, mindenki kütyüzik, tehát nem tudjuk és nem is lehet tőlük teljesen megvonni, mert ebbe születtek bele. És ha nekem van olyan ismerősöm, aki abszolút nem engedi a gyerekét semmilyen kütyű közelébe, és az a kisfiú konkrétan azon kívül, hogy be meg kikapcsolja a gépet, semmit nem tud megcsinálni a gépen, tehát úgymond maga az informatikai részen semmilyen fejlődés és nagyon nagy hátránnyal indul majd szerintem a középiskolába, mert az, amit az órán tanítanak heti egy informatika órába, ott szerintem édeskevés az a tudás, és emiatt én örülök is neki, hogy nekem mind a két gyerekem olyan beállítottságú, de nyilván Vivike még kisebb, hogy nagyon érdeklődnek az informatika irányában. Szerintem Marci sokkal nagyobb szinten áll most, mint én ugyanebben az életkorban, amikor voltam, hiszen nálunk akkor még nagyon-nagyon kezdetleges volt. Ha rajtam múlna, akkor az összes kütyű úgy, ahogy volna, megszűnne, mert mármint a gyerekek szempontjából, mert tudom, hogy nekem milyen jó gyerekkorom volt. Nekem 21 évesen lett először internetem, amikor már dolgoztam. Nekem nagyon jó gyerekkorom volt. Én még az a gyerek voltak, aki biciklizett, fáramászott, nórabórát szedett, és nagyon-nagyon jó gyerekkorom volt. De a mai gyerekek már így nőnek föl. Annak nem látom értelmét, hogy egész nap nyomják a kütyüt, viszont lehet azt is mértékkel csinálni, és minőséggel. Gondolok itt arra, hogy például ilyen oldalak, mint hogy TikTok, Instagram, ezeket Marci nem használja, nem töltheti le, nem regisztrálhat be, mert nem neki való. Viszont vannak olyan játékok, amivel az online barátaival szokott játszani. Például mondom a Minecraftot, mert most én ezt pont tudom, hogy ott ugye lehet építeni dolgokat, tök kreatív játék. Mint mondjuk a Fortnite-ot mondjuk nem szeretem, mert az eléggé agresszív, és utálom azt a játékot, és én már nagyon várom, hogy egyszer becsődöljön, de hát olyan úgyse lesz. De ha Vivikét említem, neki például van olyan játékja, hogy Toka-Boka, abból is többféle verzió. Ez olyan, mint annak idején nálunk a Sims, házakat lehet építeni, berendezni, dekorálni, tehát ilyen kreatív játékokkal szokott játszani, vagy színezővel szokott játszani, és van értelme is amúgy az internetnek, tehát például Vivika a YouTube shortokat szokta nézni, ilyen rajzos dolgokat, leállítja, és azokat közben egy papírra leveti, és leformázza ugyanazokat, tehát ő nagyon-nagyon sok mindent tanult meg a YouTube-ról rajzolni, úgyhogy van jó oldala is ennek, de igen, vannak korlátok is, tehát nálunk például amíg nincsen kész a házi feladat, amíg nincsen megcsinálva a lecke és a tanulás,
addig nincsen gépezés. Ugyanígy vonatkozik arra is, hogy ha valaki rossz jegyet kap, ami általában ugye még Vivike esetében nem fordulhat elő, Marcinál, akkor nincs gépezés. Nincs gépezés, szankciók vannak. Ja, úgyhogy nagyjából ennyi. Próbálunk hétvégén több időt együtt tölteni, tehát nem ördögtől való a tablet meg a gép, meg a PlayStation, de módjával. Úgyhogy én olyan anyukának gondolom magam, aki megengedi, sőt, de azért engem is zavar. Hogyha látom azt, hogy na jó, most már álljál föl, kapcsolt ki, sokat gépeztél, és ha nem kapcsolja ki, én kinyomom, tehát én ez a szigorú vagyok ezen a téren, de azt gondolom, hogy ilyen 0 és 3 éves kor között abszolút nem kéne semmilyen kütyüt adni a gyerek kezébe, mert annyi felfedezni valója van. Ja, és én is úgy neveltem Marcit, hogy 6 éves koráig semmilyen kütyű nem volt, volt egy tablettünk, és azt reggel 5 percig vagy 10 percig nyomkodhatta, amíg kifestettem magam és mentünk a bölcsibe. Ennyi volt a napi kütyüzése így 3 éves koráig, viszont rengeteget kellett vele foglalkozni. Tehát valaki szülőnek ott kellett lenni vele és foglalkozni. Úgyhogy Vivikének is van tabletje, vagyis hát a régi tablettet használja, szokott ezeken a játékokon játszani, Marci szokott az ő neki való játékokon, de vannak korlátok, kikapcsolás, és hál' Istennek azért Vivike esetében ő olyan, hogy ha esetleg mondjuk 10 percet nézi a YouTube-ot, ő magától kikapcsolja, mert megunja és elmegy színezni, úgyhogy szerintem meg lehet találni az egyensúlyt. Én nem vagyok abban biztos, hogy teljesen el kell tiltani őket, sőt, erről mindig az jut eszembe, hogy egy barátnőmet eltiltották, nem tudom, a bulizástól, és aztán olyan csatak részekre itta magát egy buliba, hogy ott jött ki belőle minden, úgyhogy mindig ezzel dobálozom, hogy minél jobban tiltják, annál jobban fogja csinálni a gyerek. És nyilván rá lehet nézni arra a telefonra, rá lehet nézni arra a gépre, hogy mit nézett, vagy miket csinál. Úgyhogy ennyi nagyjából. Szerintem meg kell találni a középvonalat, de igen, sajnos ez már egy ilyen világ, nem lesz olyan gyerekkoruk, mint ami nekünk volt. Hogy ennyi a véleményem erről a témáról, de nagyon-nagyon sokat tudnék még mesélni, mert szerintem ez az a téma, amiben mindenkinek más a véleménye, és mindenki másképp véli jónak. Szia, én azt szeretném kérdezni, hogy miért ettél tejterméket a szájsebészeti beavatkozás után? És ezt nagyon-nagyon sokan lájkolták, szóval igazából annak a videónak talán a 2 heti kaják mondani valója helyett talán az volt a legfontosabb problémája, hogy miért ettem tejterméket. Én elmondtam a videóba is, hogy amúgy ez az én szám, tehát nem is értem, hogy ez most miért zavar bárkit is, hogy én milyen tejterméket rakok a számba. Már megcsináltam a meleg szendvicset, nyugodjon meg mindenki, volt rajta egy 5 dekás sajt, és a másik oldalt ettem. És ennyi volt a tejtermék, tehát az, hogy ettem egy kis joghurtot vagy valami, nem literszámra öntöttem magamba, és hál' Istennek begyógyult nagyon szépen a sebem, és nem okozott semmilyen problémát. Ha nem mondom a videóba, hogy ettem tejterméket, akkor pedig valaki beszólt volna, hogy már pedig ott volt a tejtermék, úgyhogy jobbnak láttam kiemelni, hogy bizony ezt elcsesztem, mert ettem, hál' Istennek semmi gond nem lett belőle, és ugye a másik oldalt ettem, valaki írta, hogy ő bevágott nem tudom mennyi tejet a nyílt sebére, a varrott sebére, és begennyesedett neki, meg újra kellett csinálni. Hát én ilyet nem csináltam, szóval módjával és a másik oldalt tettem, úgyhogy hál' Istennek nem lett belőle semmi problém. Meg hát én is ember vagyok, tehát én is hibázhatok, nem vagyok tökéletes, úgyhogy egyszerűen kiment az agyamból, nem ezen foglalkoztam, hogy ehetek-e tejterméket vagy sem. Szia, én azt szeretném kérdezni, hogy miért ettél tejterméket? Ja, ez ugyanaz. És valaki erre még odaírt, hogy Istenem, te csupa rossz indulat vagy, másik hozzászólásodból is jól látszik. Igen, ez a hölgy, ez teli van rossz indulattal. Következő kérdés, a férjed hogy áll ahhoz, hogy évek óta videózol? Nem voltak ebből viták? Nyilván, ha túl magánjellegű, akkor elnézést. És az előző beszóló kommentelő odaírta, hogy nem férje, párja, javította. Igen, nem a férjem, de a lényegen nem változtat szerintem. Ezt már kifejtettem a videó elején, hogy igazából abszolút támogató, még ha nem is szerepel benne.
elmondtam nektek, hogy mi az, ami pozitívum ebben az ő részéről is, rengeteg előnnyel jár ez a munka, úgyhogy ezt már most nem is akarnám akkor most így újra elmondani. És akkor menjünk a következő kérdésre. Szia, én azt szeretném kérdezni, lenne olyan szépészeti műtét, például plasztika, amit bevállalnál, mit gondolsz, mi az önbizalom titka? Hasonló kérdés volt már az előző részben is. Plasztikai műtét, ilyen, hogy mellműtét, orrműtét, nem tudom, mik vannak még, botoxok, arcfelvarrás. Hál' Istennek most egyelőre azt érzem, hogy nem, de régebben se akartam. Tehát én nekem az, hogy mondjuk legyen egy mellműtétem, én szeretem a melleimet. Tudom, hogy furcsán fog hangzani, én 2 gyerek után is meg vagyok velük elégedve, szerintem nincs velük semmi probléma, nyilván nem olyanok, mint lánykoromban, de én imádom őket. Szóval mellplasztikára biztos nem mennék. Ilyen, hogy botox, meg ilyenek, ezt már mondtam, hogy nincs kizárva, most jelenleg nem érzem, hogy én bármikor mennék ilyenre. Az önbizalom titka? Nekem sose volt gond az önbizalmammal. Én megmondom őszintén, lehet, hogy beképzelten fog hangzani, én mindig pozitív visszajelzéseket kaptam, akár fiúktól, akár barátnőktől, úgyhogy szerintem az önbizalom titka az is, hogy mennyire vagy megbecsülve a környezetedben. Ha sok dicséretet kapsz, és akkor biztos, hogy kiül az önbizalmadra, hogyha valaki azt mondja neked, hogy nézel ki, meg szarul nézel ki, meg kövér vagy, meg csúnya vagy, akkor az biztos, hogy sebeket ejt egy bizonyos korig. De szerintem 35-30 felett már, ha valaki azt mondja neked, hogy nézel ki, meg csúnya vagy, már nem igazán zavar az ilyen, sőt furcsa is amúgy, mert nekem soha nem mondta senki akár azt, hogy kövér lennék, hogy csúnya vagyok, tehát én ebből kimaradtam ebből. Ilyen szempontból engem nem szekáltak az iskolába. Úgyhogy igazából én itt a YouTube-on tapasztaltam meg ezt először, hogy valaki akár csúnyát ír rólam, vagy csúnyát gondol, és én ezt így elengedem, tehát nem foglalkozom vele. Az önbizalom titka, hát biztos vagyok benne az, hogy ha rengeteg dicséretet kapsz, akkor lesz önbizalmad. Tehát az a lényeg, hogy tetsződjél magadnak, és csak is saját magadnak, és hogyha magaddal meg vagy elégedve, tetszik, amit látsz a tükörbe, akkor lesz önbizalmad, Úgyhogy én ezt gondolnám ide. És akkor jöjjön az utolsó etap ebben a részben, ami e-mailbe jött, és egy kérdező tette fel ezt az összes kérdést. Drága Szilu, nem találom azt a posztot, ahova kérdezfelelek kérdéseket lehet írni, úgyhogy ha nem gond, akkor ide írom. Anyukád még dolgozik, vagy már nyugdíjas? Anyukám még nincsen 60 éves sem, úgyhogy ő még aktív korú, nem nyugdíjas. Nemrég feldobta nekem az egyik régi videód, az egészségügyi vlogot, amikor a májaddal volt gondod. Az a kérdésem, hogy azóta minden rendben, szoktál menni vizsgálatra? Hát képzeljétek, nem voltam azóta. Akkor ugye mindig az volt, hogy egy ilyen szúró valamit éreztem, kiderült, hogy van 2 ciszta a májamon, azt mondta a doki, hogy ezek valószínű, hogy felszívódnak, vagy nagyobbak lesznek, érdemes évente elmenni vele. Ugye 3 évig Covid volt, nem erőltettem, igazából most elmehetnék, mert az időmből kitellik, de valahogy úgy vagyok vele, hogy inkább nem akarom tudni, hogy nőtte, vagy mi történt vele, de én azt gondolom, hogy szerintem valószínű, hogy felszívódott és eltűnt, de lehet, hogy érdemes lenne amúgy kivizsgáltatni, annyi egyébként csak egy sima ultrahangra kell utalót kérni, amire ugye több hónapot kell várni. Lehet, hogy esetleg rászánom magam is, elmegyek megnézetni, még majd meglátom. Visszaszoktad nézni a régi videóidat? Sokat változtál, fejlődtél? Szoktál ezen gondolkozni, hogy mi minden lett más az életedben, mint régen, amikor az elején voltál a videózásnak? Visszanézni a régi videóimat? Volt, hogy nosztalgiáztam. Például volt, hogy be voltam fordulva, aztán visszakerestem egy olyan videót, ahol anyával vagyunk együtt és röhögünk, na akkor azt megnéztem, és egyből jókedvre derültem. Nagyon-nagyon sok videó van a csatornán, ami privát, és már ti nem láthatjátok, főleg az ilyen gyerekes videók. Nem néztem még vissza, nyilván volt 1-2, amiben belenéztem, nem szoktam a saját videóimat úgymond visszanézni,
de jó lesz, nagyon jó lesz emléknek, hogy milyen volt, amikor még kicsik voltak a gyerekek, vagy én is ugye kezdő videós voltam. Igen, hát én is látom, hogy sokat változtam és fejlődtem, főleg a technikai része, ugye a vágás, meg az eszközök, és nyilván felnőttebb lettem, tehát eltelt itt 13 év a YouTube-on, nyilván nem úgy gondolkozok, mint 26-27 évesen, úgyhogy igen. Én imádtam az összes vágott kis hétköznapi pillanatokat. Igen, a cicákat, a madarakat, a kertet. Igen, a cicákat még mindig felszoktam menni. Ha jön a jó idő, lesznek madarak is, meg a kertet már most valamelyik nap levideóztam, meg készülök egy vloggal. Egy-egy jelenet a hétköznapi életedből nem tervezel mostanában ilyet újra? Nem, mert most már teljesen más a hétköznap. Most ugye, hogy nincsenek itthon a gyerekek, iskolások már nagyobbak, nem az a rutinunk, hogy babakocsizunk, játszóterezünk, főzünk, altatás, szoptatás. Tehát teljesen más lett most így már az élet, tehát ezt már nem tudom visszahozni. Elment az idő felettem, más az életkörülmény, más minden, tehát ilyet már nem fogok újra tudni csinálni. A hétköznapi életemből szoktam azért vlogokat csinálni, nem olyan érdekes, mint amikor nyilván itt voltak a gyerekek, úgyhogy ettől többet nem nagyon tudok így mutogatni. Következő kérdésed, engem érdekelne az is, hogy mennyit fizetsz a pilláért és a körömért. Nálunk már nagyon drága minden Tolna megye, a sima géllap 9500 forint, úgyhogy éppen most fogok lemondani róla, a pilla itt olyan 10-12 ezer forint. Most ugye többet fizettem, mert a pillám az nem töltés volt, hanem teljes felrakás. Nekem 2D szempillám van, ami azt jelenti, hogy olcsóbb, mint a 3D. A 2D-nek a töltése 8000 forintba kerül, a géllap pedig 6000 forint. Nem tudom, hogy ez sok vagy nem, nekem megéri, de mennyit fizettél? Sima géllap 9500 forint, szerintem az nagyon-nagyon drága. Én ahol járok olcsóbb és teljesen jó, úgyhogy hát ki lehet fogni itt is amúgy drága szakembereket. Biztos vannak drágábbak, de nem biztos, hogy jobbak, úgyhogy érdemes körbenézni, mert azért nem mindegy, hogy ki mennyit kér el, és hogy dolgozik. Debrecen környékén milyen árak vannak? Hát én annyira nem tudom, mert én ugye ehhez a két lányhoz járok már 3 hónapja, és itt ilyen árak vannak, amit mondtam. És az utolsó kérdés, van olyan, amit szívesen tanulnál? Akár rövidebb tanfolyam, esetleg online, vagy workshop, amire szívesen elmennél? Nincs. Én úgy vagyok, már 40 év körül vagyok, a munkámhoz nem adnak pluszba semmilyen tanfolyam vagy tanulás, és megmondom őszintén, nekem pont elég, amit a gyerekekkel tanulok hétköznap, nekem az agyam kapacitása többet már nem bír el, és nem érzem hiányát, tehát soha nem éreztem azt, hogy én valamit annyira szeretnék tanulni. Lehet, hogyha fiatalabb lennék 20 évvel, akkor lehet, hogy elvégeztem volna egy kozmetikust vagy egy fodrászt, de így már biztos nem fogok. Tehát ebbe, amit én csinálok, nincs olyan dolog, amit tudnék kamatoztatni ebben a YouTube-ozásban. Ezen kívül pedig nem is akarok gondolkodni. Például rengeteg ilyen van, hogy feldobja, hogy hogyan legyen YouTube csatornád, meg ilyen social manager. Most igazából bárkinek hívhatja magát social managernek, igazából megtanítják, hogy hogyan kell posztolni, hogyan növeld az algoritmust, milyen hashtageket használj, hogyan legyen nagy az elérésed. Ehhez igazából iskola nem kell, ezt magadnak is meg tudod csinálni. Lásd, itt az én esetem is, még mindig jó az algoritmus, még mindig nézitek a videókat. Tehát igazából nincs olyan workshop, amire azt mondanám, hogy hú, ez engem érdekelne és megcsinálnám, mert a YouTube-ozáson kívül semmi más dolog nincs, amivel azt látom, hogy én foglalkozni szeretnék. Végére értünk a kérdéseknek, ennyi lett volna már ez a videó, remélem tetszett nektek és nem volt unalmas, és remélem, hogy sikerült mindenkinek megválaszolnom a kérdését. Köszönöm szépen még egyszer, hogy ennyit kérdeztetek, és remélem, hogy jó válaszokat adtam, és nem értettem félre semmit. Ha tetszett a videóm, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek még, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!